Kedves vendégeink, tanáraink, diáktársaink! Szeretettel köszöntünk minden megjelentet a Vörösmarty Mihály Gimnázium 2020. évi diágára rendezvényén. Külön tisztelettel köszöntjük Érd megyei jogú város önkormányzatának estünket jelenlétével megtisztelő Aracki András országgyűlési urat, Szűcs Gábor alpolgármester urat, Gregus Lászlót az Oktatási és Kulturális Bizottság elnökét. A Diággála 2007 óta kiemelt rendezvénye iskolánknak. Ez az az alkalom, amelyen a VMG diákjai megmutathatják az iskola közösség, a város előtt, milyen sokszínű tehetséget rejtenek a gimnázium falai, a tanítási órákon kívül is. A műsorunk ezért szintén színesnek ígérkezik. A tánc különféle műfajai, a versek és a mese mellett helyet kérnek maguknak a komoly és a könnyű zene, vagy a jelenet előadói is. Emellett azonban a gála funkciója a jótékonyság is. A megváltott belépőkkel, támogatójegyekkel ugyanis iskolánk alapítványát támogatjuk, amely így ösztöndíjban tudja részesíteni tanulóinkat. Köszönjük mindenkinek, aki támogatásával hozzájárul ehhez fontos célhoz. Kezdődjön tehát az est. Jó szórakozást kíván Török Regina és Molnár Dániel. Köszöntsük elsőként az 5. E-osztályos Tóth Esztert és Szaniszló Borit, akik József Schuster Leszavoyard című művét adják elő. Az azt követő produkció pedig Felső Júlia és Fremda Júlia 5. E-osztályos tanulók adják elő Bachtól az Ave Mariát. A Lukin László zeneiskolában 3. osztályos tanulók fuvolán és zongorán játszanak.
Következzék Kovács Réka, aki Rutter harmadik áriáját adja elő Hornyák Tamás tanár úr kíséretével. Az azt követő produkció pedig Szentmiklósi Nyírő Árpád 7. E-osztályos tanuló adja elő, aki táncolni fog párjával Sebrek Enikővel. A páros 3 éve táncol együtt, ma a versenysorukat adják elő, amit akrobatikus elemekkel fűszereznek. I'm
következő előadást egy már 5 éve összeszokott tánccsapat, a Bonton TSF fogja tartani a Don't Stop Me Now című zenére. Az azt követő fellépő pedig Lévai Olivér 9. E-osztályos tanuló. Reményik Sándortól Eredj, ha tudsz című versét adja elő. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy, so. Shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Good time, I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. 'Cause I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Yeah. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload. Reményik Sándor, eredj, ha tudsz. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágon, könnyebb lesz majd a sorsod hordanod. Eredj. Szállj, mint a fecske délnek, vagy éjszaknak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek kémled a pontot, hol fészekrakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakünn nem keserőbb, mint ideben. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakünn a világban nem ácsol a lelkedből, ez érző, élő fából az emlékezés új kereszteket. A lelke csillapuló viharának észrevétlen 1000 új hangja támad. Süvít, sikolt. És az emlékezés keresztfáira téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha nem hiszed. Hajdanában Mikes se hitte ezt, ki rabhazában élni nem tudott. De vállán égett az örök kereszt, és egy csillag Zágon felé mutatott. Ha esténként a csillagok fürödni, a márványtengerbe jártak. Meglátogatták az itthoni árnyak, szelíd emlékek, eszeveszett hordák. A szívét kitépték, s hegyeken, tengereken túra hordták. Eredj, ha tudsz.
Ha majd úgy látod, minden elveszett, inkább sem, mint hordani itt a jármot, szord a szelekbe minden régi álmod. Ha majd úgy látod, minden elveszett. Menj őserdőkön, tengereken túlra, ajánlani fel két munkás kezed. Menj hát, ha teheted. Itthon maradok én, károgva és sötéten, mint téli varjú a száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de itthon maradok. Leszek örlő szú az idegen fában, leszek az aj a felhajtott kupában, az idegen vérben leszek a méreg. Mi az ma láz, lappangorút féreg, de itthon maradok. Akarok lenni a halálharang, mely temet bár, hallófülekbe eseng és lázít, visszavenni a miénk. Akarok lenni a gyújtózsinór, a kanóc része lángra lobbant vér, mely titkon kúszik 10-100 évekig, hamuban éjben, míg a keserbek lőporához ér. És akkor, még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de addig varjú a száraz jegenyén, én itthon maradok. A műsor Lacsik Eszterrel folytatódik, aki Horváth István Tornyot raktam című művét szavalja el. Az azt követő fellépő pedig Medvecki Kata, a 9. B-osztályos tanuló. Kuka Rozáliától a Zilinga című művét adja elő. Medvecki Kata számos helyi és országos mese és prózamondó versenyen szerepelt már kiváló eredményekkel. Szabad idejében a Diósdi Fúvós zenekarban fuvolázik, és szinkron színész képzésben is részt vett. Sok filmben hallhattuk már őt. Horváth István, Tornyot raktam. Kün. A jégfogú télsárkány havat prüszkölt, zúzmarát szórt. Bömbölve járt a bükkerdőn, a házak közt vadul táncolt. Ben duruzsolt a kemence, halk beszéd közt orsó pergett. Apó a pucikpadon ült, száraz török búzát fejtett. Mintha most is látnám széles vállát, kurta nyakát, nagy bozontos szemöldökét, éles szemét, kemény arcát. Lelke, miképp az őserdő, melyben nem járt ember lába. Csodálatos ősvilág volt, babonák, mesék világa. Ott ültem a lábainál, mesét mondott, azt hallgattam. Egy-egy csúszát hozzám dobott, amiből én tornyot raktam. Nőtt a torony a csuszákból, keresztbe tett boronásan. S ahogy nőtt, büszkeségem kezdett nem férni a házban. Már a mesét sem hallgattam, építettem kábult látban. Már a ház volt a toronyban, s nem a torony a házban. Apó figyelt. Munkám közben nézte, hogy rakom a tornyot. Majd egy csuszát hozzám dobott, és a tornyom összeomlott. Csúszatornyom omladékán rettenetes dühös lettem, meg akartam ölni apót. De csak lassan sírni kezdtem. Büszkeségem ott hevert, a csuszák alatt összetörve. Megdermedtem, vártam, hogy most, bár a világ összedőlne. Nagyapám az ölébe vett, megcsókolta homlokomat. Hadd el, ne sírj, kisunokám, ne bánd a csúszatornyodat. Telhetetlen vágyaidból építsz te még nagyobbat is. És a sors egy legyintéssel így ledönti azokat is.
mint apué, építéssel telik el az egész élet. De hogy tornyod betetőzd, azt te soha el nem éred. Nem, mert bár az égig érjen, vágyaink még feljebb hágnak. S tetőtlen tornyokról hullunk ölébe a zord halálnak. Látod, a csúszák még megvannak, újra lehet megint rakni. Amit nem kezdhetsz el újra, csak azt szabad megsiratni. A tűzön egy nyers faág sírt, az eszterhán jégcsaplógott. Apó mesélt, én hallgattam, s újra felraktam a tornyot. Attilinka, Kóka Rozália gyűjtéséből. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy király, s egy királynő. Szépek voltak, gazdagok voltak. Volt nekik három gyönyörű lányuk. A három közül a legszebb, legkedvesebb Katalinka volt. Katalinka a nem szót nem ismerte. Ha az édesanyja megkérte valamire, Katalinka abban a minutában teljesítette kívánságát. A testvérei rosszak voltak, örökké rosszban jártak. Csak akkor örventek, ha Katalinkát megszomoríthatták. Történt egyszer, hogy a király udvarában erős sok szép málna termett. Azt mondja egy nap a király a leányainak. Édes leányaim, úgy szeretném tudni, hogy melyiktek a legügyesebb, a legszorgalmasabb. Menjetek ki az erdőbe, szedjetek málnát! Akinek estére a legtöbb málna lesz a kosarában, annak adom a legszebb országomat. A lányok egy-egy kast fogtak a kezükbe, s kimentek az erdőben málnát szedni. Alig, hogy kiértek, a két nagyobb lány eldobta a kosarát, még bele is rúgtak. Katalinka reggeltől estig hajladozott a bokrok között. Mire szentült le az áldott nap, s haza kellett indulni, Katalinka kosara tel is teli volt szép piros málnával. Akkor összesúgott a két nagyobb lány. Mit fog szólni, édesapánk, hogy ennek teli van a kosara, a miénk meg üres? Vegyük el tőle a málnát! Verjük meg, mondta a másik. Megverték Katalinkát, a málnát áttöltötték a saját kosarukba, s elindultak hazafelé. Elől ment a két nagyobb leány. Utánuk lehajtott fejjel sírdogálva menegetett Katalinka. Egyszer csak elhaladtak egy nagy odvas fűszfa mellett. Annak a fának akkora ódúja volt, hogy még egy ember is elfért volna benne. Rosszat gondolt a két nagyobb leány, összesúgtak. Veszeljük el Katalinkát, vessük bele a faodvába! Megfordultak, megragadták Katalinkát két oldalról, s bévetették a faodvába. Katalinka sírva kiáltozott utánuk. Testvérkeim, ne hagyjatok itt, ne hagyjatok itt! De a két gonosz testvér úgy tett, mintha nem hallotta volna. Hazamennek a lányok, kérdi a király s a királyné. Hol van a testvéretek? Hol hagytátok Katalinkát? Nem tudjuk. Nem láttuk. Mi egész nap szedtük a málnát, ő csak játszott, énekelt. Hazudták a lányok. Jaj, a király és a királyné sírva járták be az erdőt. Kiáltozták Katalinka nevét, de sehol fel nem találták. Telt múlt az idő. Elmúlt a nyár, el az ősz, aztán mindent beborított a hó. De Katalinkának se híre, se hamva. A király megparancsolta a népeinek, hogy öltözzenek gyászruhába, megtiltotta, hogy az emberek kacagjanak, megtiltotta, hogy a fiatalok táncoljanak. Búsultak, gyászoltak erőst. Egyszer csak nagy hirtelen kitavaszodott. Az öreg odvas fűszva, amelybe a testvérei bévetették Katalinkát, gyönyörű szépen kilombosodott. Az ágakon madarak fészkeltek, azok egész nap csirikoltak, lármáztak.
Volt a királynak egy ügyes kicsi juhász bojtárkája. Ez a bojtárka egy nap ide a vénfa mellé hajtotta a juhocskáit legelni. Hosszú volt a nap, a bojtárka unatkozott. Egyszer csak gondolt egyet. Ó, vágok én magamnak egy ágacskát, készítek belőle egy tirinkát, avval töltöm el az időt. Elővette a bugyli bicskáját, levágott egy ágacskát. A bicska nyelivel ütögette, veregette, még egy kicsi dalt is elfújt hozzá. Dumagy-dumagy furuja, dumagy-dumagy tilinka! Mire ezt két-háromszor elénekelte, kész lett a tilinka. Akkor a bojtárka nagy örömmel megfúvintotta, s halljatok csodát, a tilinka leány hangon kezdett énekelni. Tűnhű-lűnhű-lűnhű, fújjad-fújjad kis bojtárka, hénes voltam királylányka, királylányka Tilinka elvesztettek Málnál szóba. A bojtárka úgy megijedt, hogy ilyettében még a vére is meghűlt. Mi dolog az, hogy egy tilinka lány hangon énekeljen? Fogta a tilinkát, s bedugta a tarisznya fenekébe. Egész nap nem merte elővenni, csak este, mikor hajtotta be a juhakat, s látta, hogy a király ott könyököl az ablakban. Akkor nagy bátran belenyúlt a tarisznyába, elővette a tilinkát, s fújni kezdte. Tűnhű-lű-lű-lű-lű, fújjad-fújjad kis bojtárka, hénes voltam királylányka, királylányka Tilinka elvesztettek Málnál szóba. Meghallotta ezt a király, nagyot kiáltott. Gyere csak ide, gyermek! Add csak ide azt a tilinkát! A bojtárka a királynak adta a tilinkát, s most a király is fújni kezdte. Tűnhű-lű-lű-lű-lű, fújjad, fújjad, édesapám, hénes voltam királyleány, királyleányka Tilinka elvesztettek Málnál szóba. Gyere csak ide, feleség! Hívta a király a királynét. A királyné mindjárt előfutott a 33. szobájából, akkor a király a kezébe adta a tilinkát. Fúj csak meg, feleség! Most a királyné is fújni kezdte. Tűnülülülülülü, fújjad, fújjad, édesanyám, hénes voltam királyleány, királyleányka Tilinka elvesztettek Málnál szóba. Nagy haragra gyulladt a király, hívta a nagy lányait. Gyertek csak ide, kisasszonyok! A lányok nem tudták, miért hívja őket az apjuk, de erős féltek. Úgy remegtek, mint a nyárfa levél. Akkor a király a középső gyermekének adta a tilinkát, s azt mondta. Fújj csak meg ezt a tilinkát. A lány remegő kezekkel a szájához emelte, s fújni kezdte. Tűnhű-lű-lű-lű-lű, fújjad, fújjad, te gonosz lány, hénes voltam királyleány, királylányka Tilinka, megöltetek Málnál szóba. Hely, a legnagyobb lány nem várta meg, hogy neki is meg kelljen fújni a tilinkát. Úgy odavágta, hogy a tilinka 1000 darabra törött. Akkor frissen, elevenen, mint egy gyönyörű rózsa, kipattan belőle Katalinka. A király és a királyné azt se tudták, mit tegyenek örömükben. Sírtak, kacagtak, hálálkodtak a juhász bojtárkának, hogy visszahozta elveszett lányukat. Mindjárt meg is ígérték, hogyha nagyok lesznek, s megszeretik egymást, össze is házasodhatnak. Ha majd a király megöregszik, helyette a bojtárka lesz a király. A két nagyobb lányt világgá kergették, a többiek meg még máig is boldogan élnek, ha meg nem haltak. Következzék Molnár Zsófia Emma táncos előadása.
Az azt követő fellépő pedig Gábor László 11. A osztályos tanuló. Akrobatikus rock'n'rollt láthatunk tőle és partnerétől, Cséri Karinától. A páros december óta táncol együtt a Be Cool és a Masters Egyesületben felnőtt kategóriában. Külön-külön több sikert könyvelhetnek már el, és holnap fognak részt venni első közös versenyükön. Like Randy, the chopper go out to for granted. Then nigga pull up your banner. Hope you killers understand me. Panda, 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 panda.
saw you Sunday, Monday. I'm hanging with the man again. You came home crying. I'm the cold heart look of shame. You know I love your home better than you once knew. And if you're cheating, cheat on, yeah. Cause cheating just a thing you do, it's just a thing you do. I saw you Friday, Saturday. I'm tearing up in all your heart. You came home crying. Why'd you take it all so hard? You know I love your home better than you once knew. And if you're cheating, cheat on, yeah. Cause cheating just the thing you do. You know I love your home better than you once knew. You're cheating, cheat on, yeah. Cause cheating just the thing you do, it's just the thing you do, yeah. You are the one that's cheating, you are the one that's breathing. But if your heart is beating, bring it on, bring it to me. You are the one that's cheating, you are the one that's grieving. But if your heart is beating, bring it on, bring it. Cause love your home better than you once knew. And if you're cheating, cheat on, yeah. Cause cheating just a thing you do. No, I love your home better than you once knew. And if you're cheating, cheat on, yeah. Cause cheating just a thing you do. No, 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 no. Follow my lead. Well, I found a girl beautiful and sweet. Cause I never knew you were someone waiting for me. We were just kids, but we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I hold. And in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, just listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I show her home. When I found love, carry more than just my secrets. Carry love,
scary children of our own. We were just kids, but we saw hell love fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, was listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve this. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, just listening to our favorite song. I have faith in what I see, though I know I have met an angel in person. When she looks perfect, I don't deserve this. You look perfect tonight. Az első felvonás végét Szalma Luca zárja egy rendkívül megható előadással. Következik Billie Eilish-tól No Time to Die. The blood you bleed is just the blood you own. We were a pair, but I saw you there. Too much to bear. You were my life, but life is far. Was I stupid to love you? Was I reckless to help? Was it obvious to everybody else that I fell for a lie? You were never on my side. Fool me once, fool me twice. I did.
there's just no time to die. Pedig egy 15 perces szünet következik. Jó estét kívánok én is minden tisztelt vendégünknek. Szeretettel köszöntöm a tisztelt szülőket az iskolavezetés nevében, és természetesen bennetek is. Remélem az első részen jól szórakoztatok, és így fog ez folytatódni is. Köszönöm szépen azoknak a szülőknek a támogatást, akik támogatói jegyek, belépői jegyek, családi jegyek megvásárlásával 500 000 forinttal támogatják az érdi gimnáziumi alapítványt, amely a szociálisan rászoruló gyerekek támogatását tűzte ki célul maguk elé, és köszönöm az Öreg Diák Egyesületnek, hogy ők valamikor ezt az alapítványt létrehozták. Nem jöhetett volna ez a este létre Sonfainé Szűcs Mária tanárnő nélkül. Szeretnék kérni neki egy nagy tapsot, megköszönöm a tanárnőnek a szervező munkát, és kérem, fáradjon fel a színpadra. Az est hátra lévő részéhez is jó szórakozást kívánok! Figyelem! Aki elfelejtette kikapcsolni a mobiltelefonját, azaz ó, én baromállat, fene azt a feledékeny fejemet, hát én nem vagyok normális, felkiáltás kíséretében most még feltűnés nélkül megteheti. A második felvonást az 5. E-osztály fogja kezdeni, akik először a gólyatáborban mutatkoztak be csoportos énekléssel, ahol nagy sikert arattak. Az iskolai adventi koncerten már rutin is kiskórusként adtak műsort. A Pál utcai fiúk színházi élménye pedig ösztönözte őket arra, hogy a Diággálán is fellépjenek a Miénk a Grund című betétdallal. A kísérői zenekar tagjai Vetési Gergely, Varga Katica és Veres András. Az azt követő fellépő pedig Fodor Krisztina 12. A-osztályos tanuló. A Dionysosból hozott egy táncrészletet. Krisztina 2 évet tanult táncolni, ma már csak saját szórakozására szokott gyakorolni. A tánc örömet szerez neki és segít levezetni a mindennapos stresszt.
so sick of this. Következő előadónk Cserny András, 10. B-osztályos tanuló, aki Reményik Sándor Mint halálig című művét adja elő. Az azutáni fellépő pedig Megyeri kis Réka, 10. B-osztályos tanuló. Gyimesi népdalokat ad elő. Réka hagyományőrző családba született, a népdalok mindennapjai részét képezik. Fontos feladatának tartja elődeink hagyatékának megbecsülését. Reményik Sándor, mint halálig. Most mélységekből szakadt fel a szó, s nem csinált virág, nem papírhajó, de óceán sötétjén égő gája, mit röpít a szív tajtékos dagája, a mélybe le, s a mélyből újra fel. Ma szólni nem lehet, s ma szólni kell. Szeretlek népen, mint halálig. Egy érzés szunnyad bennem hangtalan. Némán, keményen, mint kőben arany. Most csákány töri bontja, fejti fel az érzést, mely üdvözít és öl, és mártíromságot szenvedtet velem. Mi ez? Szokás, nyelv, vagy történelem ez szó? Szeretlek, mint halálig. Száz hajszál eren szívódik belém, és száz ösvényen felé kúszom én, és száz formában kísért engemet, mint lany szellő, mint számum lehelet. Alakoskodik, rejtőzik, tagad, míg egyszer egy órában kifakad. Szeretlek népen, mint halálig. Tudtam én ezt? Nem tudtam ezt soha. Nem így, míg jött a sors, a mostoha, s megmutatta, hogy te, én vagyok. S ha te sorvadsz el, én is elhalok. Mint a levél, ha elszárad a fa. Mint a gyermek, kit elhágy az anya. Szeretlek népen, mint halálig. Ha te nem vagy, nincs álom, illat, szín az élet babiloni vizein. Nincs fákja, mit a szív magasra tartson, s csak ülünk egyformán a szürke parton, alélt lelkek egy alélt föltekén. S ha te nem vagy, nincs-e költemény. Szeretlek népen, mint halálig. Mi vagy te nékem? Szomjamra ital, sebemre ír, és bánatomra dal. Tűzhely, melyhez térni sose késem. Márvány, melybe álmaimat vésem. Át egen, földön, folyón, tengeren, rögön, hanton, koporsó fedelen, szeretlek, mint halálig, nemzetem.
Most Nádasi Gergő egy francia zongoradarabot ad elő. Az azutáni fellépő pedig Szalontai Petra 10. B-osztályos tanuló. A Karib-tenger kalózai filmzenéből játszik el egy darabot. Petra nagyon szeret zongorázni, a mai alkalomra kedvenc filmzenéjével készült.
A következő fellépők Julius Cézár csúcsjelenetét adják elő. Julius Cézár személyében Debreceni Dezső. A Jós, Cassius és Stratus szerepében Vince Kolos, Kaszka és Brutus szerepében Cserny András, súgójuk Marcell Panni és a rendező Lajos Zsuzsanna. Az azutáni fellépő pedig Feldhoffer Dániel és Kakovec Ádám László 9. D-osztályos tanulók. Barátaikkal Tóth Benedek Andrással és Antal Réka Csengével közösen adják elő József Attila Születésnapomra című versének megzenésített változatát. Jaj, de remek a hangulat! Ocsúdjanak! Következik tehát egy olyan kolosszális dráma, hogy csak na, tele szereplőkkel. Csak azok látják, akik nézik. Jó szórakozást kívánunk! Igen. Ráadásul
Cserny Andrásnak van csúnya-csúnya színészbetegség. Neve Ákut Jelmec Tévesztéc. Igen. Hát én meg azért nézek ki ennyire hülyén, mert én vagyok a csúgójuk. Még szerencse, hogy én vagyok nagyon-nagyon normális. Igen. Ó, én balom állat, fene azt a feledékeny felmet, hát én nem vagyok normális. Bocsánat, apámi apám. Jó szóra hozzám. Shakespeare Julius Caesar művében, című művében a csúcsjelenet kidolgozatlan. Mi kidolgoztuk. Íme. Julius Caesar. Csúcsjelenet. Ja, a Caesar való lehet megismerni, hogy most jön be. Március Irusa eljött, és még élek. Proféta, vesztettél, négy üveg sörkérek. Vaklárma és rémhír árad innen jó sok, pont olyan vagy, mint a többi jó sok. Halló? Bocsánat, de közben máshol is van munkám. Kívánlak, te állat, csimogasd a bundám! Messze még az este, fenséges Cézárom. Jé, most vettem észre. Szétnyílt a cipzárom. Ne utánozz engem abban, hogy verselek. Emlékezz, hogy nemrég ezért már vertele. Hát, emlékszem én Cézárom, emlékszem én arra. Farpofáim is még össze vannak. Balva! Barna? Balva! Szarka? Balva! Farpofáim is még barna, szarka, farka. Istenemre mondom, ha faragsz még egy rímet, fogad funkcióját átveszi az ínyed. Eszem ágában sincs megkapni az fostan, ami miatt múltkor magam alá... Estem. Szarka. Ostoba Jós, tágulj! Itt jö egy szenátor. Mi van a kezében? Tán egy agregátor? Örülök, hogy ickat a bundámon akölni! Cézárul azt hiszem, hogy meg akarják ölni! Szólj helyettem! Cézárt nem fejettem! Bejött, amit mondtam, itt van az a hiba. Lecúrta a főhőst egy beszéd, hibás csiga. Jaj! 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 Cassius, jöjj hát! Nézd meg, mit tett Kaszka! Megnézem Cézárom. Hűha, látom. Azt a... Az én késem még jobb svéd borotva éllel. Cassius, légy szerény, ne vágj fel a késsel! De! Jaj, de fáj! Ami késik, nem múlik! Jaj, de kellemetlen! Életellenes! Jaj, de csíp! Jaj! Ti meg akartok ölni? Válaszolj őszintén! Ó, jöjj, jó barátom, mondd el az őszintjét! Számodra, Cézár, véget ért a luxus. Nem arháskodj, kérlek, te is fiam, Burkus. Bluetooth. Micsoda? Bluetooth. De hogy Bluetooth, Burkus? Nem vagyok én Burkus, Brutus az én nevem. Burkus vagy és punktum. Nem vagyok az. De. Nem. Burkus a kutyánk volt. Drakolt a kis szőre.
Nem érzem jól magam, lefekszek a kőre. Aranyos kis hangján azt mondta, hogy wow. Ne szurkálj már, kérlek, annyira fáj, au. Édesen csámcsogott tálkájával zörgött. Ne haragudj, fiam, te néha hörgök. Halagják a dicnó, nincsen rajtam bucsi. Elnézést, a közben vonalban a Gyuri. Mindig belebeszélsz, amikor mesélek. Fogd meg, Burkus, kérlek egy percre a vesémet. Így egy Burkus, és én ráülök a szádra. Van egy jobb ötletem. Halál miatt zárva. Ordítok a kétől, nekem is jó, nagyon. Azt hiszem, a Cézár pont most szúrják agyon. Hagyd a szerencsétlen, gyere, Burkus, várlak! Te is megalázol, üdvözlöm anyádat! Hozd a kardom, Strato, nyársaj fel azonnal! Remélem, fetszem majd a legújabb azonnal. Tekintélyem nulla, hatolja belembe. Ó! Oh. 100 000 örömmel. Hátulról, vagy szembe? Mindegy, csak döf már, ez korán sem tréfa. Sejtettem, ez is csak egy rakoncátlan céda. Tudom, hogy meghaltam, de... Az nem a te szöveged. Ja, bocsánat. Tudom, hogy meghaltam, de uncsét feküdni. Nincs nálatok fasak az időt elütni? Muszáj, hogy fából legyen. Ha lehet. Oha! Ne idegedj, Strato, te meg hogy nézel ki? Megtetszettél, Burkus. Az indokom érzelmi. Elég volt. Halálom lelketeken szárad. Róma, egész népe zokog majd utánad. Fejfádra ráírjuk, gyászol a sok barát. Tiszteltünk, szerettünk, drága Burkus. Anyád! Szellemem, hevés
s ragyog, ragyog s ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költök nem nyelvtan tanul, sekélyeké, sekélyeké. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fokon tanítani, tanítani. A következő Varga Katica Zsófia, aki saját megzenésített dalát adja elő, a Párizsban járt az ősz című darabot, amit az Üstökös Láng zeneszerzési pályázatára készített. Kíséri Vetési Gergely és Csepely Réka. Az azutáni fellépő pedig Kálai Gyopár, 8. E-osztályos tanuló. Az Ismerős arcok nélküle című dalát adja elő. Zongorán kíséri Sajbán Anna, 8. E-osztályos tanuló. Gyopár 6 évet hegedült, majd citerázott, jelenleg harmonikázni tanul. Anna 6 éve zongorázik, és 4 éve versenyszerűen röplabdázik. Thank you.
nyár meg sem hűköd belé. S Párizsból az ősz kacagva szaladt, itt járt, s hogy itt járt, én tudom csupán.
Egy emlékezetes éjjelen a kettőkában énekelgettek Beatles dalokat. Következik az If I Fell és a Yesterday Szűcs Klára, Csősz Lórán és Bachelier Laura előadásában. Az azutáni fellépő pedig Lajos Zsuzsanna 12. B-osztályos tanuló. Lévai Szilvesztertől és Michael Kunsztól hozta a Rebekkát, a Manderley ház Asztonya című musical egyik betét dalát. If I fell in love with you, would you promise to be true and help me understand? 'Cause I've been in love before and I found that love was more than just holding hands. If I give my heart to you, I must be sure from the very start that you would love me more than her. If I trust in you, oh please don't run and hide. If I love you too, oh please don't hurt my pride like her. 'Cause I couldn't stand the pain and I be sad if our new love was in vain. So I hope you see that I would love to love you, and that she will cry when she learns we are two. 'Cause I couldn't stand the pain and I be sad if our new love was in vain. So I hope you see that I would love to love you, and that she will cry when she learns we are two. If I fell in love with you. Troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe yesterday, suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe
Titkosak az orhideák, úgy rendelte ő, ha elhervadtak, holt virágukat mind itt hagyják. Meghalt, mondják, s a föld alatt van, de én jobban tudom, mégis él tovább. Hív az éjjel át, lázad még, s legyőzi Műsoronkat zárja a VMG vegyeskara, a Vox Juventutis, amely már 10 éve működik iskolánkban. Aranyminősítési kórusunk rábír az éneklésre. A kórustagok száma pedig egyre nő, jelenleg 40 főt számlál. Mai műsorunkban szerepel egy Kodály Zoltán, Kohorst Generosa, egy spirituáli Ride the Chariot és a Listen to the Music című szám. Vezényel Hornyák Tamás tanár úr karnagy.
Ride in the chariot to see my Lord.
Műsorunk ezennel befejeződött, köszönjük, hogy ennyien eljöttek, és várunk mindenkit vissza 2 év múlva.